Na szevasztok srácok, itt vagyunk egy új videóban, és ebben a mai videóban az lesz, hogy az egyik nézőm kérésére fogok, hogy is mondjam nektek, videót feltenni. Szóval hardcore-t kért. Akkor hardcore lesz, és kezdem itt normális itten favágással, mint mindig. Mondhattok amúgy ti is még ötleteket. És amire mondjuk, mit tudom én, a legtöbb like jön, arra abból lesz videó, oké? Okay? Szóval, ja. Nézzük. Oké. Okay. Ezt itt átalakítom. Hú, fura skinem lett, amúgy előzőnek nem ez volt, na mindegy. De amúgy előzőnek nem is volt gépen még videóm. Jaj, de hülye vagyok. Nyugodtan bevallhatom, hogy hülye vagyok. Hülye vagyok. Okés. Oké. Oké, én mindig 8 darab botot csinálok, a többi meg majd későbbre, jó? Oké. Crafting. Na, mondom, crafting table. Oké, és a botokat behelyezzük. Csákány. Oké, és egy csákány. Na, már, ja, tényleg, oké. Csákány. Egy kard. Srácok, így. Kard. Habár, most nem tudom, melyik craftoltam kardot, de hülye vagyok, mert Java-ba a balta a legerősebb. Na mindegy. És már lekraftoltam, most már nincsen tovább. Szóval, akkor ezt majd ezzel fogok égetni, vagy nem tudom. Oké, én pedig így tök random. Szerintem én itt elkezdek leásni. Oké, és egy. Így. És ha már most tetszik a videó, akkor csapassatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Azt akartam én mondani. Szóval, ja. Már meg is kaptuk a kőszaki előre lépésünket. Nagyon jó. Vártok. 6, ugye, akkor 7, 8 a kemencéhez, 3 a csákányhoz, és még 3 a baltához, és 1 plusz, ha esetleg elszámoltam volna magam, vagy mondjuk, nem tudom, ásóra. Akkor így lett 15. Ja, srácok, ha esetleg valamiket hallottok a háttérbe, az nem az én hibám, hanem hát, és mondjam, a hugom, ő nem bírja, ha nélküle videózok. Szóval, ja, ezt tudni kell róla. Ja, szóval, ha ilyeneket hallotok, akkor az nem az én hibám, hanem szeretne ő is belekerülni a videóba. Mondjuk, ha erre a videóra összegyűlik a mondjuk 6000 like, akkor lehet, hogy belekerül a hangja még egy videómba. Habár szerintem azt nem kell határoznom, hogy mikor kerül bele a hangja. Halljátok, azt nézzétek, milyen szép. Amúgy szerintem én le is craftolom. Vagy csinálok még botot. Jaj. De hülye vagyok. Nem tudok botot craftolni. Oké, így elcraftolom az összeset. És ezekkel fogok majd égetni. Vagy ezeket így félreteszem. És akkor ezt így, és akkor ezt így. Csákány. Okés. Egy ásó. Okés. Egy balta. Mondom, egy balta. Okés. Meg is lennénk ezzel, srácok. Hú. Ja. Akkor ezzel, ha meg is vagyunk, akkor így. Ezt kivágom. Jól van. Jaj, neki mentem ennek. Most pedig szerintem keresek egy bányát. Habár az a bánya jó volt. Na mindegy.
Ott is látok amúgy valamit, de lehet, hogy az csak egy hegy. Szép farkasság vannak itt. Meg szerintem egy ágy és kaja sem ártana. Ajaj. Fúj! Fúj, de tök fúj! Hú, most megijedtem, ezt bevallom. Most megijedtem. Ja, ezt próbálni többé része. De ezt be kell vallanom, de megijedtem. Most így semmiből előkerül. Oké, most már craftolok egy kis fákját. Amennyit csak tudok. Így. Oké. Már le is teszek ide egyet. Hát azért van itt szén. Szerintem én azt így nem beszélek, amíg egy kibányászom. Oké. Remek. Elhoztam a crafting table-t? Oké. Remélem, hogy kedves Balázsnak tetszeni fog ez a videó, amit terveztem neki. Ja, és ha meghalok, akkor vége a videónak. Oh. Egyelőre szerintem nem maradok ebbe a bányába. De aztán ez úgy, srácok, azt azért megkérdezném, ha valaki tudja, hogy nyugodtan leírhatja a kommentbe, hogy mire jó a rész? A részblokkon kívül. Hogy igazából oké, díszítésnek, de díszítésen kívül van más haszna? Ezt azért nyugodtan leírhatjátok. Kimegyek és keresek kaját. Jól látom, hogy ott egy malac van. Ez egy malac? Oké. Menjünk. Jaj, jaj, srácok, 3 HP-m van, szóval jó lesz sietni, és nem megütni ezt a kutyust most. Mert nem lenne jó, ha egyszer csak így benyek, meghalok. Nézzük, hogy ki tudom amúgy így hardcore-ba vinni a Minecraftot. Lehet, hogy ebből sorozatot csinálok amúgy, de tényleg. Na, hova futsz, disznó? Disznyó. Ezt csinálom a disznyókkal. Oké, ezt ide, ezt ide, ezt ide. Sálalalalala. Oké. Először ugyebár a crafting, vagy na mi ez? Kemence. Nem mindig tudom, hogy mi micsoda. De csinálok akkor szerintem már egy bázist. Oké, és szerintem... Oké, van nálam szén, már megijedtem. Oké, és itt van még bánya, még szedek pár követ. Én az amondó vagyok, hogy szedjünk pár követ. Mert hát miért ne? Így. Ami remélem minél többen leszünk. PLS, iratkozzatok fel. Jó, az már oszta kurva. Jó szar. Na jó. Ide én biztos, hogy nem megyek le. Csinálok szerintem még egy kemencét. Vagy még, ja, egyet. Hogy biztosban